A kiskörösi Rónaszéki fürdő immáron második alkalommal csatlakozott a Strandok éjszakájához, mely kezdeményezésben az idén több mint 60 fürdő vett részt hazánkban. A tavalyi év sikerének köszönhetően a fürdő az idei évben is sokszínű programkínálattal várta látogatóit. Tavaly mindent összevetve egy elég sikeres Strandok éjszakáját zártunk, és úgy gondoltuk, hogy ezt megismételjük. Először is azért, mert sok embert vonzott, sok helyről, ahogy most is hallhattuk, hogy az ország minden területéről, illetve van, hogy még más kontinensre is jönnek hozzánk. Ezen túl minden korosztályt próbáltunk, családosokat főképp megérinteni a rendezvénnyel kapcsolatban, és úgy gondoljuk, hogy azért ez mégis egy kicsit a szürke hétköznapokból egy kis vidámságot csal a családok életébe. A családok számára rengeteg verseny lehetőséget, többek között kapuralövő versenyt, teknősevezést, palacsinta evő versenyt, valamint további vizes ügyességi vetélkedőket biztosítottak a szervezők, melynek köszönhetően felhőtlen szórakozásban volt része a fürdő belátogatóknak. Emellett kézműves foglalkozás, légvár, valamint sportos érdekességek is színesítették a Strandok éjszakáját. A szább futball által az egy új keletű dolog, ott ezt az asztali focit lehet kipróbálni, van happartink, három különböző happartot is fogunk tartani, illetve úgy gondolom, hogy a rádió által, amit kapunk, zenei hatás, az is egy elég pozitív hangvételű program. A Rádió 97 amellett, hogy a legjobb nyári slágereket szolgáltatta a nap folyamán, a fürdőből jelentkezett be és adott számot az aktuális programokról, emellett Szonika Sündisznó is szórakoztatta a gyerekeket. Most is azért több új programmal is előrukkoltunk. Én úgy gondolom, hogy mindig rá tudunk tenni erre. Nehéz azért, mert azért a nyár közepén ezt összetenni, hogy elérhető legyen, akár a szolgáltatókkal, az egy nehéz dolog, de úgy gondolom, hogy mindig egyre több kínálattal fogunk majd előjönni. A kiskörösi Rónaszéki fürdőbe közel 1000 vendég látogatott el a Strandok éjszakáján, melynek partizónájában Tóth Imi és DJ Filner feleltek a jó hangulatért.